Tisztelettel és szeretettel köszöntök mindenkit. Mint ahogy a kollégám elmondta, tényleg fontosnak tartjuk, hogy már ismert és hiteles információkról adjunk tájékoztatást. De azt látni kell, tudni kell, hogy egy súlyos bűncselekménynek a kezdeti szakaszán vagyunk, már a nyomozásnak a kezdeti szakaszán. És tényleg nagyon sok olyan kérdés, amíg mi sem láttuk a pontos választ, ami hát gondolom, hogy önöket is ugyanúgy érdekli, mint bennünket, és nem szeretnénk találgatásokba bocsátkozni, mert olyan feltevéseket tényként közölni, ami talán egy későbbi szakértői vélemény igazol vagy állapít meg. Az előzményekről annyit szeretnék elmondani, hogy merültek fel korábban olyan információk, hogy Csepel-szigeten, a Csepel-sziget északi részén lévő erdőben létezik egy hajléktalan kolónia, több hajléktalan tengeti ott az életét, és ezek között kialakult egy olyan elkövetőkör, egy olyan bűnözői társaság, amelynek tagjai súlyos bűncselekményeket követnek el, részben rablásokat, de fölmerült emberöléseknek ugyanúlya is. Ezzel kapcsolatban kezdett a Nemzeti Nyomozóiroda egy eljárás, illetve értelemszerűen a helyi és a budapesti rendőrfőkapitányság segítségét is kértük. Ennek a munkának a során tavasszal 3 főnek az elfogására került sor, akkor fegyveres rablásokat követtek el Csepelen, különböző közértek, illetve vendéglátóipari egységek sérelmére. Ez a 3 fő azóta is előzetes letartóztatásban van. Ez annak a társaságnak, annak a bűnözői körnek a tagjai álláspontunk szerint, akire ez a bűncselekmény sorozatnak a gyanúja felvetődött. És ezt követően került sor augusztus elején arra a bűncselekményre, amelynek a részletei már a nyilvánosság előtt is ismertek. Egy Erdélyből származó fiatalembert kötöztek meg, bántalmaztak, illetve vették el értékeit, többek között a bankkártyáját, és hát megkötözve hagyták az erdőben hátra. Szerencséje volt a fiatalembernek, meg tudott menekülni, el tudott szökni fogvatartó, illetve az elkövetők elől, a rendőrség segítségét kérte. Az által adott személyleírás, illetve az által elmondottak alapján számunkra egyértelművé vált, hogy ugyanaz a kör, ugyanannak a bűnözői körnek a tagjai voltak az elkövetők, amelyek látókörünkbe került. Így szerencsére egy napon belül sikerült elfogni ennek a bűncselekménynek is az elkövetőit, és köztük volt az a személy, akit mi ennek a társaságnak a központi figurájaként értékelünk, kezelünk, ez a külföldi állampolgár. Ő magát Macedónnak mondja, de hát a személyazonosságát tényleges és hiteles okmányokkal nem tudja igazolni, úgyhogy a külföldi partnereinkkel, külföldi rendőrségekkel történő együttműködés segít majd a tényleges személyazonosításban. Ennek a 2 eljárásnak az eredményeként ugye 6 ember került most előzetes letartóztatásba. Az itt beszerzett adatok alapján sikerült augusztus 10-én az erdő területén egy olyan rejtekét, illetve egy olyan sírt feltárnunk, amelyből csütörtök délelőtt 4 holttestet tudtunk kiemelni, kiásni. Ezeknek a személyazonosítása, a haláloknak a megállapítása, egyáltalán a bűncselekmény időpontjának a behatárolása egy hosszabb folyamat lesz. Erre tényleg nem látunk még mi sem pontos adatokat, hosszabb elhúzott szakértői vélemények fogjuk majd arra választani, hogy egyáltalán mi történik. Azt tudni kell, és az jól látható, hogy ez a bűncselekmény sorozat és ez az esemény idáig eljutatott, annak nagy szerepe van, vagy nagy szerepet játszik az is, hogy egy olyan közösségen belül a hajléktalanokat értem, történik mind a sértetti oldal, mind pedig az elkövetői oldalnak a nagy része, akik társadalomtól kicsit eltávolodva élnek, élik a saját normárendszerük alapján az életüket. Gyakorlatilag, ha valaki eltűnik a környezetükből, ezt nem jelentik be. A sérelmükre bűncselekményt követnek el, a legritkább és csak a legvégső esetben fordulnak rendőrökhöz, rendőrséghez. És értelemszerűen ugyanígy a felderítés, a nyomozás is nagyon nehéz, hiszen itt hiteles tanult olyat, aki rendőrségre egyébként nagyon nehéz találni. Azt mondom, hogy ennek ellenére sikerült ennek a bűnözői csoportnak a magját és az elkövetői eljárás alá vonni. Sikerült egy olyan nyomozást elindítani, és itt hangsúlyozom, hogy az elején vagyunk, amelynek a végeredményeként többszörös emberölés sorozatot sikerül talán majd személyre szabottan és teljes mértékben felderíteni, de mindenféleképpen ennek a sorozatnak a folytatását megakadályozni. Én nem szerettem volna tényként és konkrétumokkal elmondani, és tényleg arra kérem önöket, hogy legyenek türelemmel még, hogyha ez nehéz is,
Amint olyan adatok birtokába jutunk, ami hiteles és a nyilvánosság elé hozható, ezt meg fogjuk tenni. Köszönöm szépen a figyelmüket. Köszönjük szépen, akkor ennyi volt. Köszönöm a részletet.